Kisnápoly 2, ami igazából az 1. Hello Pizza Party! Kálmán Zsolt vagyok, üdvözöllek benneteket! Ha nyár, akkor Balaton, ha Balaton, akkor nápolyi pizza, hol máshol, mint Balatonszemesen, Kisnápoly. Kezdjük! Gyertek, nézzük meg! Sziasztok! Sziasztok! Szia! Szia! Kálmán Zsolt! Találkoztunk, Kövi Mátyás, szia! Szia Matyi! Képzeljétek, voltam ugye Debrecenben korábban, teljesen randomban találtam az interneten, hogy létezik ott egy Kisnápoly nevezetű pizzéria. Mint kiderült menet közben, igazából ez a második videó, de így hívhatjuk így is, hogy Kisnápoly 2, ami igazából az 1, mert kiderült Matyitól, a tulajdonostól kapott információk alapján, hogy ez volt az első intézmény. Matyi volt olyan rendes, hogy kellő nyitottsággal megossza velünk a műhely titkokat. Szóval meséljek a titokról, ami nem létezik. Tagja vagyok a nápolyi pizza csoportnak. Aha. És ugye ott megvan a lehetőség arra, hogy mindig csak 1, 2, 10, 20 pizzát csinálsz, és arra van mindig egy aprólékos odafigyelés, és odafigyelsz arra, hogy szép legyen minden egyes pizza, és én őket nagyon irigylem, meg nagyon irigylem azt az időszakomat. Viszont őszintén, akik ilyen körülmények között készítenek pizzákat, azok ki is hagynak valami nagyon-nagyon fontosat, ami szerintem a pizza művészete maga. Mert a pizza művészete maga szerintem egy harc. Művészeteiben is ez is hozzá tartozik, mert a kemence hőmérséklete így folyamatosan változik, a tészta minősége folyamatosan változik, és ez neked mindig adaptálódni kell. A csapatot, a két embernek harmóniában kell lenni a folyamatos változó körülményekkel, és ezt a harcot, ezt a ritmust kell felvenni. Úgyhogy titok az nagyon nincsen, sok munka van, és aki hajlandó sok energiát belefektetni, az a saját maga útján meg fogja találni a legjobb lehetőségeket. Én is egyetértek. Matyi, mit szólnál, hogyha mesélnél egy nagyon rövidet arról, hogy alakult ki a hely létrejötte, tehát milyen út vezetett ahhoz, hogy ez a Kisnápoly pizzéria létrejött itt Balatonszemesen, illetve hát Debrecenben is. Igen, szóval én nagyjából 10 éve dolgozok a Balatonon. A családnak volt itt egy panzió-szerűsége vízparton, és ezért nekem is nagyon korán el kellett kezdenem itt dolgozni, szerencsére. Ez nem pizzával kapcsolatos téma volt? Nem pizzával kapcsolatos téma volt, viszont a munkába bevezetődtem, és párhuzamosan pedig egyetemre jártam. És elkezdődött az, hogy jobb lehetőségem lettek a vendéglátásban, mint az egyetemen. És elkezdtem helyeket betanítani. És egyszer csak felkértek engem egy helynél, hogy tanítsam be őket nápolyi pizzát készíteni, és akkor én még nem tudtam nápolyi pizzát készíteni. És akkor mint mindenki elkezdtem saját magamtól kitanulni. Egészen addig, amíg nem vettem a bátorságot arra, hogy most már készen vagyok arra, hogy őket megtanítsam. Értem. És mikor eljött a lehetőség itt a Balatonon, újra visszatérve a Balatonra, itt a Balatonon nyitni egy helyet, akkor tudtam, hogy ez már a nápolyi pizza lesz, mert kialakult egy olyan kapcsolat, hogy tudtam, hogy mással már nem is nagyon akarok foglalkozni. És ez mikor nyitottatok? 3 évvel ezelőtt nyitottuk ezt, a Debrecenit pedig egy 1,5 évvel ezelőtt. Értem. Igen. Nos, akkor egy kicsit szakmázzunk, nézzük meg, hogy készülnek itt a nápolyi pizzák, és hogy mi az a módszertan, amivel Matyék mennek itt a pizzérián belül. Menjünk először, akkor nézzük meg, hogy történik a dagasztás, nézzük meg a dagasztógépet. Dagasztógép az nincsen. Nincsen dagasztógép. Itt a dagasztógép. Mi dolgoztunk dagasztógéppel. Csak a 0. lépés a kéz volt. És nem értettük, hogy miért ennyivel másabb a tészta. Nem csak a tészta tartása, hanem az íze is. És nagyon fontos szerintem, ha valaki ki akarja maximalizálni teljesen a pizza történetet,
akkor az evolúciónak a felső része az nem a dagasztógép, hanem az a kéz. Mert a kezeden van olyan baktériumkultúra, ami jótékony hatással lesz a tészta ízére. Ezt hol tanították? Hát ez tapasztalat, meg Kristóf kollégám, ő félig meddig kémikus. Úgyhogy a tésztánál nagyon fontos a kémia. Valamint a kézi mozdulatok sokkal erősebb gluténhálózatot eredményeznek, úgy vettem észre, mint a gép. Úgyhogy mi a több száz pizzát egy napra még kézzel akkor itt dagasztjuk be. sok erőskezű, motivált ember dolgozik, és gondolom megvan a napi rutin. Hát ja, ezt a fajta levezetését a dagasztásnak még nem hallottam, úgyhogy ezt külön köszönöm, meg biztos majd a kis hallgatóságunk, a nézőink is meglepődve fogadják, de hát... Amit tudok mondani, kinézetre milyen különbséget fog eredményezni. A pizza szélénél ugye vannak, akik nagyon szeretik a zsiráfos megjelenést, ők maradjanak a dagasztógép használatánál. Viszont akik ezt az egybefüggő, barnásabb, de ugyanolyan hőmérsékleten megsütött pizzát, csak egybefüggő, barnásabb kontúrt szeretnék, azok kezdjenek el a kézi dagasztás felé haladni. A zsiráfos témában nekem a tapasztalatom az inkább az, hogy talán a hőmérséklete a tésztának, ami hozza ezt a hatást, de ez, hogy ez a kézi dagasztás, gépi dagasztás, érdemes összehasonlító. Mindig tanulunk valamit, de hát ezért készítjük ezeket az anyagokat. Igen. És azt nézem, hogy totál el fogok ázni. Úgyhogy, mi már ehhez hozzászoktunk. És itt a kemencék árnyékában eszméletlen meleg van, ezt nézzétek el nekem itt a videóban. Közben kiderült, hogy dagasztást azt most nem fogunk tudni megnézni, mert természetesen minden tészta reggel 8-kor bele darálva. Viszont akkor azzal tudjuk folytatni itt az ismerkedést, illetve a dolgok megtekintését, hogy megnézzük a bucikat a hűtőben, hogyan dideregnek szegények, és várják a sorsukat. Így igaz. Ez hátul van, igaz? Igen. Nos, nézzük meg akkor. Hány fok van ebbe egyébként a hűtőben? Hány fok? Nagyjából én ilyen 4-5 fokot mondanék. Ó, szép kis bucik itt figyelnek. Igaz. És itt van az édesanyjuk, amik 24 órát pihennek a hűtőben, átlagosan, néha 26. Valamint utána kibucizás, és ezek állnak. És mindig használat előtt, azzal az idővel előtte kivesszük, ami az a tökéletes. Akkor ez itt az előtészta helye? Ez az érésnek a helye, ez pedig a kelésnek a helye. Érés és kelés. Így igaz. De akkor, ha jól értem, így a szóhasználatban, akkor direkt tésztával ment. Így igaz. Tehát nálatok nincs előtészta, nincs biga, nincs pólis, hanem egy ilyen fázis van. Így igaz. Így igaz. Na, kipróbáltunk mi mindent, és annak érdekében, hogy mind az egységmennyiségű ember itt folyamatosan jó pizzát tudjon enni, annak ez az ára. Hány bucit gyártatok be nap, mint nap? Ez igazából mekkora meló? Hát figyelj, minden egyes nap bőven több mint 100-at, szóval bőven több. Szóval mi 4 órát készítünk elő egy nap. Szóval mi nagyon sok olyan órát dolgozunk, amikor még itt nincsen vendég. Ezért visszacsatolnék a szenvedés, harc, küzdelem oldalára a dolgoknak, ami amúgy pozitív. Jó van. Oké. Itt jobb hőmérséklet van. Ja, itt egész jó, most már kezdek is helyreállni. Csukjuk vissza szegényeket. Nézzük meg a bucikat. Erről hadd kérdezzek valamit, hogy azért elég durva hőmérsékletek tudnak lenni itt a nyári periódusban, ugye egy kellemes 4-6 fok hátul a hűtőben. Ehhez képest itt a pulton, illetve a környezetben van egy kis légmozgás, de a hőmérséklet az nagyon magas. Hogy működik ez a buci kezelés? Tehát mi nálatok erre a praktika? Ez a tapasztalat tud csak odáig vezetni, hogy megtud, hogy milyen hőfokban, mennyi idővel előtte kell kivenni a tésztákat, ami nagyon sokat segít, hogy mi nem mindig ugyanolyan víztartalmú tésztát gyúrunk be, nem mindig ugyanolyan élesztő tartalmut. Hogyha ezeket a bucikat te otthon akarnál elkészíteni, szobahőmérsékleten, akkor ezek valószínűleg ilyen 72-73%-os víztartalmúak lennének, egy nagyjából 0,22%-nyi élesztő tartalommal. Ugye mindent a liszthez képest mondok. Viszont egy ilyen meleg napon mi itt, ezek egy 69%-os tésztáink 0,17%-nyi élesztővel. Szóval, hogy folyamatosan mérjük a páratartalmat, figyeljük a hőmérsékletet, és igazítjuk, hogy lehetőleg mindig ugyanolyan tésztát kapjunk, ami
lehetetlen, de Van legalább ilyen, hogy közeledünk. kibepakolod a hűtőbe, vagy ilyesmi? Ha már kivetted, akkor kivetted. Aha, Akkor ott értem. elindult egy olyan folyamat, amivel megszakítottad a dolgokat. Úgyhogy Oké. ha kivetted, akkor nagyjából annyi. Értem. És akkor van erre valami, hogy mit tudom én, egy tálca, ha lefogy, akkor hozol ki egy másikat, vagy hogy zajlik ez a... Nagyjából, amikor mindig kell lenni egy tartaléknak még ezeken kívül kivéve. Szóval amikor ez már szinte nullán van, akkor jön ki a következő. De ez megint csak a hőmérséklettől fog függeni. Oké. Na nézzük meg akkor ezek a bucik hogy vannak éppen állapotukat tekintve. Aha. Oké, akkor ez már akciókész mindegy. Ezek mindegyik akciókész, így igaz. Aha. Sőt, Mennyit- el is kell kezdenünk lassan használni, hogyha nem akarjuk azt, hogy vége legyen a bulinak. Ja. Mennyit voltak ők kint egyébként? Ők kint, ezek most, mivel a bucizás követően nem csak a hőmérséklet számít, hanem azt, hogy el tudjon lazulni a gluténhálózat, ezek már kint vannak egy 3-4 órája. De amik a hűtőből fognak kiérkezni, azok 1 óránál többet nem fognak kint tölteni. Szuper. Bucik után a következő téma a feltételezés, de igazából ugorjunk csak egy nagyon rövidet vissza, hogy liszt. Mi az a liszt, amivel mentek? Caputónak a Sacco Sacco Rosso. Tehát ez ugyanaz, ami Debrecenben is volt, amiben belebotlottam. Igen. Jaj, szóval itt vannak a zsákok, nézzük meg, itt tárolódnak a kis... Itt a hétvégi adagunk ez a néhány hétvégi mások. adag. Az igaz. Ez egy jó liszt egyébként, én is ezzel próbálkoztam az elején, és a legtartósabb ideig. Nekünk a Nuvola kezdtem Super az visszás volt. Úgy képzeljétek el, hogy szobahőmérsékleten Debrecenben jobb, mint a Sacco Rosso. Itt Balatonon külső tényezők miatt nem működik úgy ez a liszt. Még nem nagyon fejtettük meg, hogy miért. Értem. Na hát liszt az szerintem az teli találat ilyen szempontból. Ugye erről a lisztről talán azt kell tudni, hogy nem feltétlen a legmagasabb, hanem egy ilyen nagyon jó arany középút és tartós használatú tésztákat lehet ezzel a liszttel Hogyha ezeket egy olyan gyúrni. nagyjából olyan 60-70 óra után használjuk ennek a buciait, nyilván finomabb lesz, de már a széle nem lesz olyan szép, nem tudja megtartani a gluténhálózat a hő által generált növekedést. De annál finomabb lesz, és annál nagyobb izzamata lesz, viszont annál amorfabb kinézetű lesz maga a tészta. Úgyhogy nekünk az arany középutunk az a 36. Aha. Na és akkor beszéljünk a feltételezésről. Debrecenben legalábbis nekem az volt a benyomásom, hogy igyekeztek figyelni arra, hogy helyi alapanyagok irányába nyitottak legyetek, és akkor ami így beválik, akkor azzal mentek. Itt is saját, úgy értem, hogy magyar sajttal dolgoztok, vagy esetleg más dolgok is Magyarországról származnak? Nagyon jó kérdés. szóval szerintem a nápolyi pizza az, ami helyi alapanyagokból dolgozik. Szóval Nápolyban ott környéki alapanyagok lesznek. Magyarországon el kell kezdeni úgy nápolyi pizzát készíteni, hogyha nápolyi pizzát akarsz, hogy itt is megkeresed a helyi alapanyagokat. Mi a feltéteknél erre folyamatosan törekszünk, káptalan tóti mangalica szalámi, nemes büki mozzarella, ez mind Balaton térségi alapanyagok, és szépen lassan szeretnénk lecserélni a lisztet és a paradicsomot is. A paradicsommal jó úton vagyunk arra, hogy magyar számlázánó paradicsom legyen. Szuper. A lisztek örlésének a technológiája még nincsen ott jelen pillanatban, hogy tudjuk használni. De szerintem egy ilyen 3-4 év talán, és már lesz. Ezen a nyáron már tesztelünk egy magyar lisztet, Csoroszja Farmnak a lisztjét. Ó, az igen. Igen. Mit lehet tudni erről a lisztről egyébként? Hát egyenlőre az kenyérliszt, és viszont kövön örlik. Szóval, hogy ők is az evolúciót úgy gondolták el, a haladást, hogy visszafelé nyúlnak. És mint ahogy mi is sok mindenben, de valószínűleg pizza készítésére még azért ez nem alkalmas stabilan, de majd meglátjuk. Vagy esetleg kombinálva használjátok, és akkor becsempészünk egy kis magyarságot az alapokba. Hát csak azért tudod, mint a boltokban, hogy 2%. Szóval nyomokban nem fog találni. Nem szeretném azt, hogy csak nyomokban tartalmazza. Jó van. Beszéljünk egy kicsit a sütésről, hogy nálatok itt ez hogy zajlik. Nagyon jóképű, pofás, 3 példányos kemence szett van itt beízítva, mind a 3 gázos. Mesélj ezekről a kemencékről, őszintén szólva, én hirtelen ránézek, nem mondanak nekem túl sokat itt ezek a
formák, nem illetve ismer az Io Chiro-nak a brandjét? De lehet, hogy csak én vagyok ilyen tájékozatlan. Hogy jutottatok oda, hogy ezzel mentek, és miért pont 3? Hát, nagyjából 6 hónapon keresztül kerestem, hogy milyen olyan kemence lesz, ami az első szezonban nekünk, amikor még 3 éve elkezdtük, az jó lesz, mi is meg tudjuk engedni magunknak, de sütés terén nem kötünk kompromisszumot. Aha. Akkor még a 2 szélső volt, azóta lett egy újabb modellje Aha. ennek a kemence családnak, vagyis ugyanaz a modell, bocsánat, csak Aha. egy másik évjárat. Aha. És mi a különbség közöttünk? Közben nézzünk be egy kicsit a kemencébe, és lehet látni. Minimális méret, meg Rázégos. formatermezés, de ami a legfontosabb Aha. az, hogy a Vezúvnak a kövével van alulról kibélelve, Aha. felülről pedig samot. Aha. Nagyon jó hőtartást eredményez. Ezt már azoknak ajánlom, akik már nem 20 pizzát csinálnak meg egy nap, hanem ilyen ipari szinten. Szóval, mint mondtam, eleinte 2-vel indultunk, azt kinéptük ezt a 2-t, most már kell a 3, és a következő lépés az egy nagy, ami 5 férőhelyes. Hát, itt külön ember van, aki süt egyébként, Persze, mert azért 3 persze. felé szakadni Hát azért figyelj, az én már kevesebbet sütök, mondani azt, hogy 0. Eleinte a betanításokon vettem részt, az én fő feladatköröm itt a pulton belül a nyújtás. Aha. Kristóf kollégám az, aki lényegében mindent folyamatosan bármikor egyfolytában tud. Kristóffal dolgozunk együtt a legrégebb óta, és ő is fog most sütni, én pedig nyújtani. Pár év és már csak a pénzt számolod. Nem. Szóval, hogy szeretnék sokáig pizzát csinálni még. Ja, nagyon érdekes. És egyébként annak van valami oka, hogy nem egy nagy kapacitású, nem tudom én milyen kemencét vásároltatok a megszokott formában, hanem helyette úgymond skálázva növeltétek a kapacitást? Azért én követem üzletileg is a dolgokat itt, olyan szempontból, hogy át kell gondolni mindent. Első szezonban 2 kemencét engedhettünk meg magunknak a kisebből, idénre már vehettünk volna egy nagy 3-asat, viszont az egy nagy 3-as, az pontosan ugyanannyit hozott volna ki, mint hogyha behozok még egy harmadikat. Jövőre lehet, hogy megint kapacitást kell növelni, akkor ezeket eladom, vagy félreteszem egy jövőbeli kisebb helynek, és jövőre remélhetőleg jön egy nagy 5 férőhelyes kemence. Szuper. Akkor nézzünk egy nyújtást, és akkor lássuk, hogy Matyinak mit sikerült felszívni magára Ugye a nyújtástechnika szempontjából. Mindig máshogy nyújtunk, és igazodunk a tésztának az aktuális állapotához. Most például ez most már egy túlkeltebb tészta. Lényegében, hogyha akarnám, nem is kéne ezt már dobálnom, hanem csak lerázni egy ilyen mozdulattal. De még most teszek a videó kedvéért még 1-2, és majd megpróbálok kivenni egy olyat, ami nincsen ennyire túlkelve. Mert több technikát is használunk, a pofozó technikát, a dobáló technikát, és előtte a nyomás agresszivitása, illetve mennyisége attól függ, hogy éppen mennyire van megkelve, vagy éppen túlkelve a tészta. Ezt most akkor tesszük is be a kemencébe. És nálatok egyébként mi a cél a szélekkel kapcsolatban? Mennyire kanottós a hozzáállás? Nem kanottós, viszont nem is olyan, mint sok helyen Nápolyban, hogy a szélét teljesen kihúzzuk, úgymond, hanem azért meg szeretném mutatni a tésztánk állapotát, hogyha már ennyit szenvedünk vele. Egy nagyjából sütés után egy olyan 1,5 centis, 2 centis... akkor az a cél. Így igaz. Akkor ez milyen feltétekkel lesz? Most egy szalám is lesz, nemesbükki mozzarellával, illetve káptalan tóti mangalica szalámival. Szuper. És mindenkinek ajánlom, hogy ezekhez a termelőkhöz látogassanak el, hogyha itt vannak a Balaton környéken. Az is mindig változik, hogy a sajtot, a szalámit mikor tesszük rá, lapáton, nem lapáton, egyszerre itt hány pizza van, milyen az állapota, mert valamelyik tésztával már nagyon óvatosnak kell lenni. Valamelyikkel pedig bír bármennyit. Van olyan tészta, amit ugyanebből a dagasztásból ki tudunk nyújtani akár 50 centisre, és addig engedi az elasztikusságát. De hogyha már túl sokat töltött el odakint, mint ez, akkor már annyit nem fog engedni. Gyere jó közel! Nekünk már megvan szerencsé az a privilégiumunk, hogy a sajtkészítőmestertől tudunk olyan nedvességtartalmú, arányú mozzarellát kérni, amit mi szeretnénk, hogy legyen. Ez most egy friss készítés, ennek még lehet egy kicsit áznia kell tájsavóban.
Következik a kóstolás. Jóképű pizzák készültek itt a családnak. Igazából ez pontosan az a pizza, amit Debrecenben is kóstoltam, úgyhogy a Maldon sóval sózott nyári íze, ha jól emlékszem, ez a neve a pizzának. Finom érett a tészta, és nekem továbbra is ez a sárga paradicsom, a fekete olíva és ez a finom kézműves sajt, ez nagyon bejön, úgyhogy nem lehet rá panaszkodni, nagyon finom. A tésztavezetés itt Matyéknál a klasszikus nápolyi autentikus vonal, egy nagyon jó liszttel dolgoznak. Konkrétan én is ezen a liszten nőttem fel, hogyha úgy tetszik. Most is szeretettel használom, de most már más lisztek irányába is aktívan kísérletezgetek. Viszont azok az ízek, amit ez a liszt hordoz, illetve amit ebből ki lehet hozni, a direkt tésztavezetésnél, az érlelésnél, a keresztésnél szerintem ezek nagyon kellemes, könnyed tésztát hoznak, még ezzel a hidratációval is, amivel itt dolgoznak a srácok. Egy nagyon fiatalos csapat, nagyon sok motivációval, jókedvel, úgyhogy szerintem egy szuper hely. Gyertek nyugodtan, nem fogtok csalódni. Köszönjük a kedves szavakat!